Na, sziasztok, itt vagyunk újra a Dragon Age 2 végigjátszásánál. És itt van egy új küldetés, amit még nem csináltunk meg. Ebben a városrészben. De meg kell csinálnunk, nincs vese. Hopp. Zsákutca. Jó bírják. Véggyilkosok. I was hoping you'd come. You did so much for my Fainreal already, but I visited him among the people, but he turned me away. I know the demons still plague him, and now they've taken him. 2 days ago, Fainreal went into a nightmare and hasn't returned. He can't be woken up? The Keeper says he is near death. His lips still fog a mirror, but that is all. Surely there are mages who can pursue him in the Fade. I have contacted Keeper Marathari. The Dalish have an ancient ritual that might help, but it requires someone Fainreal trusts to enter the Fade to free him. This is hardly my area of expertise, but is there anything I can do? Marathari is coming to perform the ritual that will bring Fainreal back. His childhood things here will help anchor him. Perhaps this is something best left to the Circle. The Keeper will delve into the ancient magics to protect this half-breed. Shouldn't you do so for me? I've already called for the Keeper. We need to begin the ritual as quickly as possible. Would you like to stay here or return when she arrives? This is too urgent to delay. You have been far kinder than I had any right to expect. I came quickly, Ariane. I did not wish to tell you by letter how grave your son's situation is. The magic he possesses makes him what the Devinters called Somniari, a dreamer. Dreamers have the power to control the beyond, what humans call the Fade. Fainreal is the first in 2 ages to survive. Why are they so rare? Dreamers have great power in the Fade. They attract demons. Luckily, most prove too frail of mind to survive a demon's possession. A dreamer abomination would be near unstoppable. Is there a difference between the Beyond and the Fade? They are the same. By either name, the Fade is the realm of spirits, Thedas' heart, while the mortal realm is its strong arm. The demons who live there covet the bodies of mortals and seek to possess them. Only mages ever touch the Fade in a waking state. Others see it in dreams. What exactly are we going to do here? The elves of the Dales were experts in the Somniari arts. They could even help those with no power enter the Fade. I have done my best to recreate the ritual.
We will use Fainreal's childhood home as a focus to draw him back Az through fate. ördögűzés majdnem. What can a dreamer do? Dreamers are unique for their ability to enter the Fade at will, without the aid of Lyria. In the Fade, they can shape dreams, and even affect the world beyond the veil. Tevinter Somniari used to enter the minds of sleepers and slay them in their dreams. Just send me into the Fade. I told you he was amazing. Now, Ariane, please excuse us. We must prepare. Oh, of course. There is more, I must tell you, that is not for her ears. Is Fainreal in danger? Indeed, and the danger may not come from what you think. Fainreal cannot become an abomination. The destruction he would cause is unimaginable. If you cannot save him from the demons, you must kill him yourself. A death in the Fade will make him what your circle calls tranquil. He will be no threat after. I will not let him become a danger. I wish you luck. Now, gather a team, and we will begin. Choose carefully, for all will face temptation. Can I come? I'd love to see the ritual. And I promise I won't be a bother. I can't imagine what aid I could offer in a realm of dreams and magic. I admit, I'm a little fascinated. Let us begin. Hát maradunk ennek ellenére a bevált receptnél. Is this the temple of old? An awful thing. Templárisok rendje megy, gyakorlatilag lettnek a higgadt és az orgyázókkal káptalan fegyveres szárnya. Félelmetes harci tudások mellett képesek mind állni, mind megtörni a mágiát. Itt templárisok váratlanul alkalmasak a kóbolmágusok a körhatalmak be nem hódoló varázslók kiiktatására, illetve ők szolgálnak a vérmágusok és a förtelmek sötét erővel szembeni első védvonalként is. No, a mágusok jól összenehezte a templárosokra, mivel a káptalan mágia fölé gyakorolt hatalmának szimbólumát látja bennük. Tedász népesztelt harcosoknak a féle megváltóknak tekinti őket a jó bajnokainak, akik kellő hittel felvételezve védik a világot az ártó mágia pusztításától. A káptalan fegyveres szárnya valójában olyan képzett harcosokat keres, akik rendíthetetlenül hisznek a teremtében. A makulátlan moralitás másodlagos. A templáriusoknak érzelmi távolságtartással kell végezniük feladatokat, a rend pedig előnyben részesíti a buzgón vallásos és kikezdhetetlenül lojális katonákat az erényesség bajnokaival szemben, akik a nehéz döntések idején esetleg megkérdőjelezhetik kapott parancsaikat. A templáriusok hatalma a lírium nevű szubstanciának köszönhető egy ásványnak, melyről úgy hiszik, hogy az nem más, mint a teremtés nyers alapanyaga. Míg a mágusok bűvös igéikhez és rituáikhoz használják fel a líriumot, a templárisok elfogyasztják az őselemet, hogy ezzel fogozzák mágiával szembeni ellenállásokat, és azon képességüket, hogy megtörjék azt. A lírium használatát a káptalan szabályzában egyes templárisok lírium függővé válnak, mely többek között paranoiához, rögeszmésekhez, elbútuláshoz vezethet. A templárisok tudatosan vetik alá magukat ennek a kezelésnek a rend és a teremtő szolgálatában. A templárisok egyetlen vallásossága rémíti meg inkább a mágusokat, ha azok felfigyelnek rájuk. Ha a templárisokat küldenek egy esetleges vérmágus megsemmisítésére, lehetetlen értelmesen tisztázni velük a dolgokat, és a templáriasok előképp felkészültek a mágus varázslatai jószerével használhatatlanok. A hitük által azért a templárisok Tedasz legrettegetebb és legnagyobb tiszteletnek örvendő harcosai. Ezt most szerintem olvastam annól, nem? Az enyészet iránti érdeklődés egyidős az emberiséggel, mióta ember él és álmodik, az enyészet kanyargó isményeit járja, újra és újra megpillantva a szépben álló várost, mely épp a istensetű rémlik, mint saját gondolataink, mégis áthitatlan távolságban fekszik a létezés világától. Tevinter impérium hajdanán temérdek aranyat, lírumot és rabszolgát áldott az enyészet feltérképezésére, erőfeszítését azonban nem koronázta siker. No, a bizonyos részét nagyhatalmú szermek uralják, az enyészet szüntelen változás alaputában leledzik. Az impérium, mielőtt tevékenységből felhagyni kényszerült, tudatni démon úr folyvást változó méretű birodalmán kívül pár száz szellemtípust azonosított mindössze. Az álmodatók és az enyészet kapcsolat egyenlőztetett a halandók,
használnak, bár lírumot az átlépésre nem tudják formálni a közeget. Az enyészet a szellemei képesek rá káptalan tanítása szerint őkintatásban és képzelőreben szenvednek hiányt. Csak azt tudják létrehozni, amit az álmodoktól ellesnek. E világvárosának népének lakóinak eseményének tükörképeit, melyek cél és értelem nélküli kópiái csupán az általunk ismert valónak. A legnagyobb hatalmú démonok is csak a halandók legkomolyabb álmait váltják valóra, és legfőbb vágyjuk, hogy személyesen tapasztalhassák meg a létezés gyönyörét. Nem tudom ezeket miért, ezek ilyen bugok. Már elolvastam, de azért még egyszer kiírja. Na igen, itt is látszik, hogy ez gyakorlatilag ilyen... Hopp, túlt egy könyv az előbb. El kell kapni? Lead the way. Ha elkaptam, ugrottam szintet. Nem csak kaptam egy tulajdonságot. Az is jó, tehát akkor figyeljünk a könyvekre. Ezek szerint. Mi a franc? Megint egy izé. Egy talán. Nyitottuk az ajtót. Ja, hát ez nem volt könnyű. Itt egy nagy könyv, de tudok csinálni vele semmit. Milyen hely ez, basszus? Majd megint basszus. Mi a francot kell itt csinálni? Ezek szerint egymás mellé kell állítani a 4. Legalábbis így értelmezem a dolgot. Ezt kell tenni. Ezek szerint mégsem. Vagy nem tudom most mi történik, de... Ezt nem tudom, hogy mitől lett ez a jó kombináció, de mindegy. Ezek szerint jó kombináció lett. Well, it's rare to see two forgotten magics in one day.
It's usually a slow place, a fade. Not many surprises. I wasn't sure I'd like this one, but it has potential. A sloth demon. Think active thoughts, like running and jumping and such. Only talk more. I have a proposition that might interest you. I will not give in to temptation, fiend. Have it your way. De miért negatív, ezt nem értem. Ha ellentmondok a démonnak, az miért baj? Nem is értem. Harry a büszkesége. Honnan jöttünk? Innen jöttünk. Valami DLC lehet. Úgy ennyire kidolgozott. Hard the downstroke, then lift. Good. I'll have you scribing all my letters soon. If I'd known you were such a great lad, I'd have brought you into the business years ago. Does that mean I can come with you to Antida, Father? Mother said maybe this summer. Right, Mother? Your father never wanted anything to do with you. Don't trust him. Why are you lying to me? Don't listen, son. She's always been ashamed of you. She wanted you gone, so she could go back to the dailies. I'm the one who loves you. Ja, ez egy ember, elf gyermeke. This is a trick, Fenrir. He wants something from you. Right. That's right. I spent my whole childhood waiting for you. Your mother never allowed. My mother loves me. She showed me the letters she wrote you. You never wrote back. And it was Mother who taught me to write, not you. I've never met you before. Who are you? Don't question Me. You turned him against me. And now you're going to die. Take away my pets, and I'll take away yours. How loyal are these friends you drag into the fade? What would your noble knight do to reclaim what she lost? You spent your whole life trying to be the chevalier your father wanted. The one thing you chose for yourself, and the dark spawn took him. Wesley? Come back to me, love. Everything went wrong when we met this family of apostates. Kill him, and everything we lost will be restored. This isn't Wesley, Aveline. The Fade is the only place where your failure can be erased. I failed you, Wesley. I failed myself. Az a hülyeséget látta, hogy előtte ott volt a csábító démon. Ez parancsán. Mi a jó videós? Baromságot, hogy... Lehetőleg ettől még maga nem halt meg. Ez így nem jó viszont.
Sütemény volt zavarjukat. És ezek a helyeken nincs szinte semmi. Fátyolon mögött szellemek és démonok. A köznapi megfigyelő számomra épp elég gondot jelent elkülöníteni az enyésztett a benne alakozó teremtményektől, hogy sem különbséget tehetnének a szellemek egyes fajtái közt. Utóbbiakat még a hozzáértő mágusok is nehezen különböztetik meg egymástól, mire a szellemek nem fizikai létformák, nincs állandó alakjuk sem már, ha van valami bármiféle alakjuk egyáltalán. Gyakorlatban kutató számára ajánlatos útjába kerül dolgok mindegyikét illőkép köszönteni. Szellemnével általában az enyészet jó indulatú vagy kevésbé rossz indulatú teremtményeit illeti, de nem már tudnunk, hogy a Fátyolon túl világ összes lakója szellem. Miként a fény dicséretével áll, az enyészet nem egyéb világunk tükörképénél hitvány másolat, hisz a szellemek legkevésbé sem értik az eredetit. Az enyészet azokból olyan kézzel adbenyomást kelti, melyet csontrészek tanulcok teventéről orlézra, majd megint teventérére fordítottak. A szellemek általában mivel nem túl bonyolultak, legalábbis nem úgy, ahogy a maguk fajta bonyolultságot értelmezi. Az emberi természet egyetlen aspektusával indulat, éhség, együttérzés, remény fogódzik mindegyik, és abból formálja meg személyiségét. Azokat a szellemeket, magukat az emberi természet esetében oldal azonosítják, démonoknak nevezzük. A leggyakoribb és legkevésbé hatalmas démon, mivel valaki az enyészetben összeakadhat az indulat démon, olyanok akár a szüntelen forrásban lévő bűzlettel ijedények. Leglényegük a gyűlölet, ám ritkán van mit gyűlölni. Valamivel felettük állnak az inségdémonok, akik jobbára felzaválnak, vagy próbálnak felzaválni mindent, mi elébük kerül, még a többi démont is még ritkán sikerül nekik. Ott vannak azután a resdémonok, az egyészet értelmesebb teremtményei, csak azon ritka alkalmakkor összeteljesek, amikor sikerül rávenni magukat, hogy feltápászkodjanak. A vágydémonok ügyesebbek és sokkal tartalmasabbak, és a legkülönféle módszereket használják, hogy a halandókat, birodalmunkba, bőség, szerelem, bosszú vagy bármi egyéb, mint szívünk kíván csábítsák. Leghatalmasabb ismert démonok, a kevésség démonok, meg lehet épp azokból emlékeztetni fajtájukban leginkább az emberekre. Most tök jó úgy eltűnt a levelin. Nagyon szuper. My people, I present to you our hope. His features may mark him as human, but in his heart beats the blood of the Dales. He came to us to learn his heritage, to release the power from a lineage as ancient as our race. I don't know what to say. This is a trick. First Enchanter, what are you doing here? Mother told me the Dalish are honourable. Why would the Keeper lie? Why would she entrust her people to a human? You are one of us, Fainwheel. Your magic will restore our greatness. But you told me this magic was outlawed for a reason. Even the Dalish don't practice it anymore. Could the elves trust you with the power to shape reality? Could you trust yourself? Don't listen to him. The First Enchanter is trying to keep you from realizing your greatness. Trying to keep me from temptation. Just like you were. You're not the Keeper. Be gone, fiend. You. Why did you interfere? With my power joined to his, Fainwheel would have changed the world. The boy only wants his freedom, not your power. Those who are free to choose always want power. You think your friends are different. You think this elf, with her innocent face, would turn down a demon's offer? She didn't before. How about it? Would you take what I offered the boy? Scion of the Dalish, savior of elvenkind. Can you do that? I am the greatest of my kind. Whatever tricks your little pet has taught you will pale in comparison. Demons always turn on you in the end.
cannot put you ahead of the fate of my people. You took my dreamer. Now you'll take his place. Jaj, de jó. Most megint kevesebben vagyunk. Ez mi volt, basszus? Nem tudtam csinálni semmit szinte. Gyakorlatilag. Sérült is vagyok. Jó, a ketten is elhagytak. I'm not sure if this is real. If so, it is the second time I owe you my life. The fade feels different now. I see the stitches, the seams holding it together. I feel I could wake at any moment. Dreamers control the Fade and the dreams of people in it. I see why the Chantry fears us. I've heard tales of magisters who stalk their enemies and use their own dreams to destroy them. You're right. I must master it. Find someone to study under. The Dalish do not have what I need. Perhaps Tevinter. If these powers can be trained, it would be there. This is a far cry from the sniveling boy we pulled from those slavers. He may be ready. My mother would not look kindly on such a journey. Can you give her my farewell? May the Maker guide your path, Fenrir. Perhaps there is a way out of this. I can do this. Fenrir has mastered his powers. Then he lives. You saved him. I cannot thank you enough. Keeper Marathari, may I return with you to the Sunderlands? I would like to ask for my son's forgiveness. Of course. It was you who chose to stay away. He must go elsewhere to train. There is no one in Kirkwall to help him. He asked me to say goodbye. My son? No. I must find him before he goes. It is wise for him to seek guidance. Kirkwall cannot provide what he needs. I truly did not think what you did was possible. You are a rare human indeed. I'm sorry. I should have stood beside you. I don't expect that will be enough, but there it is. You have my apologies. It is easy to forget that Ezt nem direkt csináltam, mert legyen egy nehezítése a dolgok. Your friend awakened here some time ago. No one is immune to a demon's offer. You accomplished a miracle with Fenrir. This book belonged to the last dreamer of our tribe. It has a rare magic beyond price. Please, accept it with my gratitude. Ez mi volt? Elhúzódó kétségek. Evelyn és Meryl. Ja. Mondom, amiatt, ami most történt, kell velük beszélni. De úgy amúgy is itt vagyok. I can't believe I turned on you. With the demon in the Fade, I'm so sorry. Masaranas, I'll understand if you can't forgive me. You didn't betray me. The demon made you do it. I should have recognized I was being manipulated. I've been so careful in all my dealings with spirits until now.
to make such an obvious mistake. It frightens me. It takes so little for a mage to fall. What do you do to protect yourself from demons? The keeper taught me. In the Fade you must believe nothing but yourself. Everything there is a lie, or a trick, or a trap. I knew not to trust, and I don't know why I did. What made you give in? It felt like every word the demon spoke reached out and pulled at my heart. I didn't want to believe it, but I just had to. You're already in a lot more danger than most mages. Because of the blood magic. I know. I'll be more guarded from now on. Thank the creators you were there. It won't happen again. I'll make sure of that. Hát, mindig tanulni kell a dolgokból. Várjunk csak, mi a francon itt. Levelinnel hogy tudok beszélni? Veronika szárnyájával. Eddig tiltott tudás. De jó, és ez csak így random előbukkannak, vagy hogy? Ez Evelyn, ez nem itt volt valahol? Csodálkozom, hogy most nem tudok vele beszélni. Ördögi könyv, jaj. Gondoltam, hogy akkor meg ez lesz. Valahogy várható volt. Mindez. Könnyű. Megoldottuk. Seamus. Ki van? Evelyn irodája, na akkor oda kell mégis menni. Mégis jó helyen császkáltam. It's different here as captain. Feels like family. Is it cold in here? I'm having trouble staying warm. Ever since the Fade and that thing inside Fainreal. Any ill effects? It keeps drifting back. I can feel the want of it. It must have been strong to turn you. De itt közben kiakadt szépen a játék. Nem hiszem el, most megint kiment a teljes képernyős nézetből is. Locking up all mages goes too far. I thought we agreed on that. I don't know. Who could resist that? Anders didn't, and seems quite proud of the fact. Merrill aches for some sort of bargain. It's obvious. I'm left to think. Mages are either willful in a way I can't understand, or not mortal. I don't find either comforting. I don't want to think about it. What's the captain of the guard? Basszus, ezért kapta meg egy rivalizálást. Mindegy, mert barátok vagyunk. Vele is.
Hát, nála necces a helyzet. Na hát akkor mostan merre menjünk? Ezeket a könyveket kéne még megtalálgatni. De... És akkor mindenhol menjek el, mert ezt úgy láttam, hogy nem nagyon jelzi a dolog. Megfelelő gyanúsítottat, itt se látom, hogy jelezni. Nincs semmi. Tiltott tudás. Megjelölni aktívként. Ó, igen, csak... Tudom, még nem jelző, hogy ez hol van, bakker. Menjünk át a káptalanba, hát ha van ott is, most akkor mindent meg kell nézni, basszus. Ha jól értelmezem. Itt úgy látszik, nincs. Mi van még? Ferris kúriája. Nem hiszem, hogy itt van. Ja, nincs. Saját otthon. Ott meg kell csinálni a DLC-t. Bár végig is ráér akár mind a kettőt. Not bad. Később is I prefer hoppá. the old place. It had more charm. You don't like my new house? The house is fine, I suppose, but Lowtown, the smell of tar, and the sea, and the sound of some whore plying her trade in a back alley. Don't you miss that? You can get your thrills in Hightown if you know where to look. Oh, and where would that be? I can show you what I have in mind. Ja, akkor ilyen szerelmi fészek ki alakul. Harcászati. Ennek nem nagyon találkoztunk vele, csak így egy-egy légyatra szó szerint. That was an interesting diversion. Is that all I am to you? Oh, my wounded heart. We were using each other, sweet thing. I was curious about you. Hát akkor mondtam én, hogy ez nem egy komoly dolog volt. Sated. Wait. You're not thinking of bringing feelings into this, are you? What about love? Love? We were ratting. It has nothing to do with love. It's not always up to you. Love can be pretty persistent. I don't care. It can go pester someone else. Did you know I was once married? When I was freed, I swore I would never marry again. I can't imagine you married. I was his plaything, a prized possession. He saw me with my mother at the market in Lemerin and decided he had to have me. Hát akkor egy érdekházas. Gave me away for a goat and a hand. Bár még az se, hogy ilyen olcsó volt. She didn't even haggle over the price. Bitch. Your marriage was loveless, and you've never experienced true love. Oh, I've been in love. I fell in love with a man not long after my husband died. He foolishly asked for my hand. I refused to be tied down again, and I fled. It broke his heart. Destroyed him. I'm sorry it ended that way. He was better off. I saved him a lot of trouble in the long run. How were you freed from the marriage? My husband took an assassin's blade to the back of the skull. And before you start jumping to conclusions, no, I didn't hire the assassin. I did thank him profusely, however. Ah, Zevran. He was an artist. You're not afraid of being hurt. You're just afraid of hurting someone else. No, Look, it isn't like that. It's just easier this way. Now, if you're done trying to confuse the issue, I'm going to go.
Keleti tengerek vászorruhája. És akkor itt a két mellékkőlény, elmúlt emlékeim, vegyük a célpontja. Lots of old things from Lothering in there. Nem tudom ezeket használni. Szerint. Anders klinikája. Ott gondolom nem lesznek könyvek. És akkor gyakorlatilag végig kell nézni az egészet, ha jól látom. Nincs. Ez itt se lesz. Még nem tudja kocsmába például. És hol vagyok? Kocsmához kéne elmenni. Tündökő rózsa. Vörös lámpás negyed. Ja, Amsterdamban vagyunk, hogy jó. Itt sincs semmi. Lehet, hogy ez ilyen össze-vissza random módon jönnek. A könyvek. Mondjuk ide is. Alapvetően itt sincs, azt mondja. Elkék és régiségek. Lehet. Nézzük, mik vannak. Kétkeres. Az összes pénzem eltűnne, de... Jó. Nem lenne rossz. Itt is. Ami jó, arra pénzem nem lenne elég, de jó. Ez se rossz. Annyira jó sem mondjuk. Nem ér még meg, majd megérheti. De most. Viraszt a bogra hangos kopogó hangjáról széles körül ütetják megjövedelő a halálhat egy udvarházban. Nevarában a bogarát megbecsülik. Az udvarházakban néha apró kalikával tartanak egyet, hogy jó szerencsét hozzon, bár Ibanáiban különösen rossz előjának tekintik, és azonnal megölik őket. A legfurcsább reakciót a virasztó bogárral Valrójában figyelték meg, áldott
862-ben Lady Evelyn Fernandez, miután férje hosszú betegedés után elhunyt, hatalmát kerítették a bogarak. Olyannyira rendeltetett egy sötét selyemruhát, hogy a bogarak jellegzetes mintája volt rajta egészen a lábaktól a szárnyakig. Ebben az öltözetben való megjelenése királyi udvarban felboldulást keltett az egész birodalomban. Hamarosan mindenhol lézé 51 bogár brosúrákat, bogármaszkokat és bogár szárnyakat idéző kalapokat viselt. Szadáció azon a véget ért, amikor Verkin uraság özönye megjelent egy élő virasztó bogarakból álló bojttal a hajában. Egy ráhullott a császár, amiközben üdvözölte Verkin úrnőt, és ő felsége hitve akkorát csikoltott, hogy a városztérén is valami lehetett. Rémült császár kijelentette, hogy soha többé nem akar látni egyetlen ilyen teremtményt sem. Elvesztett zokni kosara. Pályafutásom során mint Ansburgi főmágus 208 fél pár zoknit hagytam el különféle módon, teljesen minden nyom nélkül. Szelmaroljuk a templárős, aki a kör mosodájának ellenőrzéséért felelős, biztosított, hogy ez egy teljesen természetes hétköznapi jelenség. Én mondom, badalság, fizikai képtelenség, hogy egy anyagi természeti dolog a világban teljesen eltűnjen, semmi jelet nem hagyva a folyamatról. Az egyetlen észszerű magyarázat ebben az tudom, hogy az eltűnések háttérben varázslatál. A végleges tanulmány lesz erről a témáról. Belemerültem a kutatásra, a következő feltételezésem nyomán, ahogy ez köztudott, a világtárgyának természetéről nem képesek fejváltoztatásra. Két hely között elasszony, csak úgy kihagyva közelen lévő távolságokat. Tehát az oknik nyilvánvalóan az enyészetben vannak. Onnan néhány szellem kisugárzása kivetül az ébredő világba, majd szeszélyesen visszahozódik, amikor a szellem kívánja. Így hát kiszemeltem egy tervet, hogy szerint megfigyelem az oknémet 8 napon keresztül. Elrejtőztem, hogy az okni álcában így váratlanul talán el tudom fogni őket, mint a fizikai valóságban és az enyészetben, és remélhetőleg szemtelenül leszek természetes viselkedésüknek első kézből. Tehát most zokniként él éppenséggel egy darabig. Az vicces. Szerintem itt sem lesz, ezt már részben néztük. Akasztott ember. Sincs semmi. Medvénél már voltunk, de nézzük még egyszer. Semmi. Alsóváros. Így néz ki semmi. Na. Mi a francam? Bitófaj, dokkok. Elkülgyanúsított. Ez a főküli. Aha, itt csak ez van. Jól látom. Illetve nem, itt van valami más is. Vicious. You're looking well. My store is much better stocked thanks to you. If you're interested in hunting down more ingredients, I can make other creations. And of course, I'll pay you for your work. Sure. Just let me know what you need. Perfect. I have a list of ingredients right here. Ah, my young friend. How goes the search? Jó, hüves feladatai. Ilyen mellé küldi. Hello, Emmerich. Aveline says you need my help again. I've spent the past few years continuing my investigation into the murders of Lynette, Marin, and the other women. I believe I finally have a suspect. A man called Gascard Dupuis. Is this man in hiding? Am I to find him for you? No, I know where Dupuis is. I just can't get to him. When I became convinced of his guilt, I went to the city guard and demanded that they do something. My men raided that house. There was nothing, and I've heard no end because of it. You were reprimanded, I hope? Meredith forbade me from continuing my investigation. But she didn't say I couldn't seek outside help. Were you the only person investigating these murders? Yes, unfortunately. The Templar Order believes this is a matter for the City Guard. And the City Guard, well, they rejected my evidence and dismissed the murders as isolated incidents. They don't care either. I've seen your evidence.
Scattered notes, conjecture, nothing remotely usable. You can't expect us to act on your hunches alone. Look what happened when we did. The guards who searched Gascard's place were incompetent. They didn't know what they were looking for. Fine, if you insist. I retrieved a sack of human remains for you. Didn't you show it to the guard? I did. They said the remains could have been gathered together by scavengers looking for bits of gold and jewelry. They said there was no way to tell if the remains even belonged to the missing women. I'm sorry, Emmerich, but that's the truth of it. What have you learned about Gascard Dupuis? He's a reclusive nobleman who's rarely seen outside his estate in Hightown. He knew 2 of the murdered women and made inquiries about the others. It cannot be a coincidence. It cannot be a coincidence. It sounds exactly like a coincidence. Gascard Dupuis is hiding something. I'm convinced of it. What do you need me to do? I knew I could count on you. You'll need to go to Gascard Dupuis' estate after nightfall. Please figure out what Dupuis is hiding. If he's innocent, find evidence to prove me wrong. It's just that simple. People talk about the serpent. It's no different than anywhere in Theos. Of course. You are I can't keep a very moment. The Knight Commander really directed to see the stockade of mages. Erő kell hozzá. Nem tudom. Mégis ez jobb. Hát legyen. Akkor be kell rakni viszont a dolgokat. Hopp. Még jobb egy picit. Ez is jobb, mondjuk nem tudok berakni a jöveket. Ez egy mocskosan gyilkol. Vágok, akkor itt sem volt ez egy könyv. És nem látni mi lenne. Utófa. Még vannak még külding, dokkok. Na, van valami kunári cucc is. Megadti mozgalom. You are Hawk. A patrol went missing along the Wounded Coast. The Arishok says you have some semblance of honor. So tell me, did you kill them? If I did kill them, why would I tell you? You just attacked me. I seek an answer to a question. What has happened to the missing Karatam? Vengeance is not relevant to this task. I can't be your only suspect. There's Coterie, Carter, Templars. Take your pick. You think the boss in this city could fell a Karatam? Hardly. You are another matter. If you are not responsible, I waste my time here. Van belül és kívül rejtettek el.
Hát, úgyis megyek még a tengerpartra. Vizsgálgatni, úgyhogy... Arishok. Sarah Hawk. Messer? Last we met, I did not know your name. Did not care to. You have changed your fortune over the years. The Kunari have not. I offer a courtesy, Hawk. Someone has stolen what he thinks is the formula for Gatlock. You will want to hunt him. Sounds like the recovery should be worth something to me. 1,000 lives. The stolen formula was a decoy. Sarkamek, a poison gas, not explosives. A small amount is dangerous enough to your kind, but if made in quantity, perhaps by someone intending to sell it. That merchant, Javaris. Would he be cautious? Or would he assume success and make enough to threaten a district? A courtesy, Hawk. You will want to hunt him. So, how dangerous does this fake mixture become? It is not a threat to Kunari. For your kind, it is as dangerous as those who breathe it. Can you elaborate? The gas kills. But first, it turns allies against their own in blind rage. So, the greater the skill of those sent against us, the more dangerous they become to their own people. Hard to control at the best of times. It is no longer our problem. You made your hate for this city clear 3 years ago. Why give me this warning? I don't call anyone in Kirkwall an ally or even a good rival. But you have shown competence. The day comes when the Qun will demand an accounting. Until then, I will show respect to the most promising among you. So, you just leave the decoy laying around? We did not make it easy. 3 Kunari died defending it. Enough to impart a sense of worth. If the real formula were at risk, the Qun would demand that we protect it to the last of us. It took Javaris long enough to come up with this. Are you sure it was him? Others have asked for the Gatlock, but only he chose to delude himself beyond no. These 3 years, so long to a hateful fool. I have no way of understanding such weakness. His crime seems obvious. Further evidence could be the deaths of many. I wouldn't wait. Any idea where we can find Javaris? I heard about a sell-off. Merchant territories and such. They don't do that unless someone left in a hurry. I'd have figured he'd root some noble. He's sure not a burglar. Just tell me where he is. I haven't kept up on the squirt. Ask the coterie. Panahedon, Hawk. I do not hope you die. Kereskedő. In the market. Ó, hát ezt már dobjuk is be, felvisznek is még egy extra hely. Meddig is be kellett volna tolni. What do you need, love? Package delivery? I'm Hawk. I got a letter from some mage friends. I see. Check the back of the board for our special rates. Helping apostates is dangerous. If the Templars caught you... One of my sisters is a mage. A gentle child, so generous. She was made tranquil last year. Templars claimed she was a danger. Now, it's like she's not there. That shouldn't be forced on anyone. I won't stand by while mages suffer. Bless you, love. The board has all the details. Should you take care of something, just drop by.
If you help our friends, Sok a sornak, amely így küldik. walk in peace. Hol lehetnek még ilyen könyvek? Majd... Fekete-por előzékenység. Ugye nekem ez a fő külrégen, fekete-por előzékenység. Akkor a városi kül vannak még mellékküldik. Turn up your purses, Kurtwalk. You're selling the assets of Javaris Tintal? We are. Limited districts, limited contracts. Keeps territory clear and separate from the start. He had a meager lot, but he skipped with dues outstanding. So up it goes. There's a lot riding on finding Javaris. Can you help? The members of our little fellowship expect privacy. But he skipped out on paying me, too. Javaris left in a hurry. I'd put him at Smuggler's Cut if he's avoiding patrols. It empties at a cave outside town. Tell him I said, don't come back. Not the trail I'd expect from a master. Oh boy, nem biztos, hogy fog visszatérni. Ugye árok, csempészek árka. Árok. Hopp. Jöttünk. Jaj. Éppen nem tudom rájuk lőni ezt a szart. Lőd már rájuk. Vége. Nem olyan nagy hatással lett volna. Meg hova a jó üres francba ment? Leugrott a páraimmal. Röpet nem készem. Itt valahogy nem a legjobb a fizika játékban, ahogy nézem. Nem vesz észre a különböző felületeket, ami engine-ban lehet talán. Nem tudok menni.
Ó, de jó. De jó. Azt hittem valami nyitó szerkezet, azért álltam rá. Akkor ez egy fenntartott csapda. Azok itt még lesznek páran. Hogy tudok oda lejutni? Erre? Tanto kellett volna. Vaj. Kicsit húzós volt. Miért állítja én vissza?
Megzárt hajó Izabellának. Akkor erre megyünk először. Kartelbírgyilkos. Gangsta Zoli és a kartel. Jó nagy barlang. Felrajz. Amit minden. Díszes csomaga. Meg van zárva, erre már nem megyünk tovább. Valami mindig átállítja. Vadon. Kiértünk. Ujjaj. Vannak bajok. Javaris, you're not dead yet. You? Granny's garters, she would hire you. I can't buy a break on discount. You know what? Go ahead. Take my head and pike it back to that sodding elf. I need the rest. The Kunari powder, it's not what you think. It's poison. Wait. You're tracking for the Kunari? Then she did it. That elf got them after me for nothing. Bitch born. I knew he was no burglar. We're not climbers. Look, I'm minding business, same old. And out of the blue, some elf tries to kill me. Says she's got the Kunari powder and I'm her cover. I slipped her, hired some bodyguards, and ran for it. And now you're here. Great. If you're innocent, you could plead your case to the Arishok. Let's break this down. An elf with explosives wants me dead. Part 2, the Kunari may think I'm a thief and also want me dead. Either option seemed promising? Didn't think so. Here. Want to drag Dark into light? I had a man follow her. The elf's in Lowtown. I just want to get out with my dead guards. Thanks for that. Better luck wherever you're bound, Javaris. The farther the better. Right. Got me a rosy future to plan out. Think I'll start by selling some boots. Sodding bunch of... Take a long breath on a short shaft, you blasted dog lord inroaders. What a mess of mud and blood. You sell value at all. Kell a pénz, mert szűkében vagyunk. Nem is kicsit, hanem nagyon. Elég utca.
Jaj, ezt megcsináljuk. I can't fight the damned air. You want to live, stay out. What's going on, Mason? God, Captain, I can't even describe. On your time, son. Reports of some haze with a stench of rust and throw up. There was a cloud, then a lingering mist. Anyone caught in the cloud just... Then the others just wretched themselves dead. All right, keep your post. We'll take it from here. He's a good man. Trust that it's as bad as he says. Let's hope this elf didn't try to make enough powder to sell. Didn't sound like a merchant to me. Let's go. Hangzik jó. Folyamat sebződünk. This should do the trick on those barrels. Oh. Ojaj. You brought this on yourself. Áthozzuk előre. Mindenkire ezt azt. Még egyre tesz rá. Szóval. És hol fogok találni erre teszt? Még egyre tesz. Azt szerencsé, hogy annyira nem szivatnak. Harc közben szivatnak szerintem valamennyire. De méreg. Ennyi volt? Ah. Már még egyre tesz kell, most komoly. Harc közben szivat csak a... Ez tudsz harc nélkül nem is szivat. Ez érdekes. Még egyet kéne találni megint.
célra tesz. Kiraktam meg őket. Én ezt gondoltam. Találj ezt. Easy. I'm just trying to find out what happened. Is that Arishok? You have enemies. I'm glad it's you, really. These poor people. You are a much better target. You stole the Gatlock. What, to sell? Justify yourself. Canary take my people. My siblings forget their culture, then go to the Qun for purpose. We're losing them twice. So I get some help from your people. We'll take the Canary Thunder, make some accidents, and make them hate it. But this is all wrong. Which of my people put you up to the theft? It can still work. They're hidden in your city. They'll enrage the faithful and make sure the Canary are blamed. Me, I'm finished. I just need a few more bodies. A few more. Ai de jó. Már lassú. Ő volt a vezír. Nem volt erős. De akkor még minden egy harmadik része ennek a küldőnek, úgy van. Jól értelmeztem. Hol tudok itt kimenni? Arra.
Mit csináltak itt? És akkor most mi van? So, I was wrong about our thief. It appears so. They say we were careless with our trap, that this is our fault. But even without the Sarkamek, there would have been death. This elf was determined to lay blame at our feet. But your feet didn't do anything wrong, did they? I admire conviction with a focus, but your kind are truly committed to weakness. She was angry to see her people losing their culture by claiming yours. We accept those who submit to the Qun. The weak naturally seek the strong. It doesn't matter. We did not come equipped to indoctrinate. I am here to satisfy a demand you cannot understand. It's been a long time. It will take as long as needed. No ship is coming. There is no rescue from duty to the Qun. I am stuck here. That is not the understanding of city leaders and their supporters. Let them rot. Filth stole from us. Not now, not the Sarkamek. Years ago. A simple act of greed has bound me. We are all denied Fátyolon until I alone recover what was lost under my command. That is why this elf and her shadows are unimportant. That is why I do not simply walk from this pustule of a city. Fixing your mess is not the demand of the Qun, and you should all be grateful! Thank you, human, for your service. Leave. That's an oxman ready to charge. The Viscount should know. Most kapta egy csomó új küldit megint. Jöttett de továbbra sincs meg, hogy ez hol lesz még ilyen könyv. Le kell győzni, úgymond. Hosszú út. Vannak még itt feladatok. Látszik, na mindegy, innen fogjuk folytatni, addig is búcsúzom tőletek, sziasztok!